Micsoda város! Mocsokkal, vastagon locsan a sár. A gyász bíborát latyakkal igyekszik befedni február. Az olmos esővel szüntelen szaporodva szemészít áll. Koromtól feketélnek erjedve hókupacok, fölsebzett, csonkított teste a lucsokba, belevacog a városnak, amellyel a sárval is egy vagyok. A körút sebeit, mint rossz hadivatta borítja a köd. A rojál az emke, még fekete, üszkös, már nem füstölök. A New York új villanya vibrál a tátogó romok között. A városnak, mely a város ölő éghajlatot kiállta, tápászkodik, kigyullad meggyötört néha a sárat. Nem fullad bele most sem a malteros terjedő sárba. Így óra. Az élet villanya vibrál még, nem sokáig. A csüggedés gyámoltalanul berúgva a sárba utáni. Gyérgépkocsi zaj rettenti. Esik, gubbasztó éjszakáj. De micsoda hangok szálltak a város utcáin át. Sosem volt remény vallatai fiatal fűszavát, és szikráztatta föl érveit a végső tisztaság. Emlékszik még fényeire, egymásra villanó szemünk. Ugye szegény barátaim, mi mindenre emlékezünk. A város kihagyó kőszíve együtt dobog velünk. Kihagy a város kőszíve, de meg nem áll soha. S ha minden kövét lerontaná a végzet valaha, az időben épül újra föl, mert van hozzá joga. Mert nem a köveit teszik, traverzei, falai. Ha százszor leromoltak, megmarad annak, ami megtudta örök életét a haláltól váltani. A város megváltotta magát, és meg tudott váltani engem. Ott úsznak minden bűnén a februári szennyben, meg lett a nagy feloldozás a földön, a jelenben. És kihúl szívemből a kárhozat, a magányos bélyeg mi bánat. A város megváltotta magát, és megváltott magának. Sebeimből felén ragyog a nem remélt bocsánat. Kibújt már minden villany, és dereng a ködben a hit. Tudom, valahogy, valahol majd beszámítatik, hogy itt éltem, és egyszer sem akartam élni máshol. Csak itt. Bocsolyás értől elszakadt legény. Sorvadva, várva, itt tovább ne ülj. Nem kellene itt úri álmodók. Menekülj! Menekülj! Rossz a világ. Dacos hunnia, álmodva vívja a régi csatát. Veri a jövőt. Balladát akar. Balladát! Balladát! Homlokod sárgul. Lázas a szemed, sejtő, beteg és finom a dalod. És akarod még mindig a babér? Akarod? Akarod? Dalaid könyvé dobd a tűzbe be. Sorvadva, várva, itt tovább ne ülj. Pocsolyásért tőle elszakadt legény. Menekülj! Menekülj! Leültünk egy aténi kávéházba négyen. Mellettem Erik, és vele szemben Roger, mérnök Massachusettsből, és közöttük
Rosemary, Roger Meyer, biológus. Erikkel beszélgettem, hogy tudományban csak történelem helyett, és már múlt sincs, tehát jövő sem lesz, és nem marad, csak a meddő jelen. Roger okosan nem figyelt szavunkra, csupán mosolygott, lehet, hogy örült. A biológus nő a turistákat figyelte apró asztalunk körül. Erik feláll, menjünk, hisz még nem láttuk a Parthenont. Most nyitnak, úgy hiszem. Parthenon? Az mit kérdezte Rosemary? Pár év. És ezt kérni valamennyien. Szívemben követnem kell. Egy birodalmi városban. Pest Budán harcolni fel. Annyit mondhatok csak, óvakodj vadképzelet! Ez nem az a hely, ahol szabadnak lenned lehet. Itt, vér nélkül, semmilyen szabadság nem adja magát. És vérembe kóstolni. Félek. Én, Martinovics Ignác, volt Szászvári apát. Itt okos a császár. És gyengécske, bugris, bagás kacsingat Párizsra. Közéjük ne csöppenj, vigyázz! Az eszméről suttogni, husmurni, sovány kenyér. A legfelsőbb kegyeket elnyernek. Az többet ér, hiszen itt fülbesúgás mozdítja a legfelsőbb bugri jogaját. És fülébe súgni, majd én fogok. Én, Martinovics Ignác, ott Szászvári apám. Majd megsúgom neki, hogy trónusa eltűnik nyomtalan. És azt is, hogy ő az úr, a megoldás önála van, hogy ereje csak neki van trón döntgetni ma. A császárságnak tehát rajta kell menni. Majd így végzem. Tessék, hát legyen bölcs, és ölje meg magát. Csak segédje volnék ez ügyben, én, Martinovics Ignác, volt Szászvári apát. És hogy meggyőzőbb legyek, majd összeesküvést szervezek. Hogy támadjon veszély, mit rémülten jelentetek, és ez lesz az, hitemre ez lesz a végső lökés, a feljelentés, mint halálos fenyegetés. És amíg ez is mind hiába, akkor hát, no hát, majd vérembe kóstolok undorral. Én,
Martinovics Ignác. Volt Szászvári apám. Olykorban éltem én a földön, amikor az ember úgy elaljasult, hogy önként, kényelőn, nem csak parancsra, és még balhitekben hitt, és tajtékzott életek, befontált életét, vad kényszerkénytetek. Olykorban éltem én a földön, amikor besúlni éltem volt, és a gyilkos, az áruló, a rabló volt a hős, ki néma volt netán, és csak lelkesedni rest, már azt is gyűlölték, akár a pest is est. Olykorban éltem én a földön, mikor ki szót emel, az bújhatott, s ráthatta szégyenében ökleit, az ország megvadult, és egy rémes végzetem vigyorgott kinton és mocsoktól részegen. Olykorban éltem én a földön, mikor gyermeknek átok volt az anyja, és az asszony boldog volt, ha elvetélt, az élő irigylé a férges síni voltak, míg habzott asztalán a sűrű méreg voltak. Olykorban éltem én a földön, mikor a költő is csak hallgatott, és várta, hogy talán megszólal újra, hisz méltó átkot úgy sem mondhatna más, a rettentő szavak tudósa és ajás. Végül is, mellékes, hol, mikor és mi hozott össze veletek? Lögyögtem, kávéztam, cigarettáztam, és döngöltem veletek. Kájha szánk, beszédes lángja, az eszpresszó büdösbe kicsapott, hallottam tűzköpő esztétikátot, és szívtam a lábszagokat. Végül is, szabad vers, kötött vers, siker és zárt osztály, egyre megy. Ültem a seggelen, veletek dunáltam át a fél életet, záróra. Csengett a pénztárgép, haláltól rögös a vérem. Puskinnak öltözve, nektek nem köszöntem a megvárt élet. Fröcsögtem rátok, becsaptam a kagylót, Kimia, Mimia, érem az ég mellén kamaszkor térbolya. Múlt századi nap, honnan ír Líbia, a káder? Réka, riporter, hova lett? Vancouver, Detroit tajtékján, aranyhalautóit fényben. Hova lett a Lukács teraszáról a szűz? A manöken, a nő? Zacskóvá szopták tűzhányó mellüket, kannibál csecsemő. Hová lett fiúik melkasa, combja, az atléta terme. Vakítják fejdíjász az idő popartját, szikrázó terme. Üres a hely, a kabinja. Bontják a kádfürdőt szemben. Láttam a sorsukat. Vendégük voltam Pesten és Genben, ittam a kávéjuk, konyakjuk, ettem az ebédjüket, hallottam, ahogy a fűvön a pestelen lovas ügyet. Vasárnap elített asztalnál csörögni kísértett kanalat, láttam a gyászutat, bedöglött tévét, a sorsdöntő meccsalat. Fölcsúszott a hajuk, állukra léggömbnő, ajkuk lefittye, dicső sztorikat kérődző estéken, száz éves vince. Láttam, hogy sorsukba költözött valami kimondhatatlan. Ugyanazok voltak, mint azelőtt, de valahogy más alakban.
És nem is idejük aranyló macska az eposz élveze. És nem is földrázó ösztönük volt, ami végképp elveszett. Valami titkos és veszélyes, oktalan, névtelen szerelem nem nyújt ki többé a szemükben. Nem nyújt a szekuli tüvegen. Futott a kis autó, búgott a mosógép. Minden maradt a régiben. Háborús csillag, vasbeton csodák közt. Ki hisz az égiben? Láttam a fölényi, újkori fáraó, múmia maszkját, családi pótlék, szerető, nyaralás, 2 hét szabadság. Indok és tanú és mentő körülmény mindig is akad. Végül is kibolond sellit szavalni, ha a part szakad. Láttam a futást, kempingről kempingre vándorló népeket, húsukat rágta hullámzó nyálban a sugaras gépezet. Idillamokon, húsvizaj, nyugágyok, napernyők csokra. Végül is, kinek a szégyene, hogy nem vitték valami sokra. Életük életem, játszmájuk játszmám. Ugyanaz a tény. Láttam vigyorrel zülleni életük. Láttam a magam. Végül is mellékes, hol, mikor és mi hozott össze veletek. Arasznyi esélyünk csalva és hazudva élt. Ahogy lehetett. Bárhol is statisztálunk rendőr, karavánnyomotok taposan, sorsotok szomja folytogat, repülőgépen és villamoson. Kolumbusz! Nyugdíjban. Fénykorom Bolondja, a haza bölcse lett. Költészet, magyarság. Nem görög dráma. Csak közúti baleset. Nézek az időbe. Eldobott újságként a hajam, hogy repül. Mégis, mint csimpánz a ketrecet, valami rángat és rúg belül. Valami nem adja meg magát. Fölüti neandervölgyi fejét. Őrizni gyönyörű ostobaságotok őskori lényegét. Arcotok avarkori bronzát. Föld alól fölsütő lázat, amit betegség, balsors és pusztulás meg nem alázhat. Mert tovább él. Nálatok, nálam. Föltámad nélkülem, ellenem. Hangtalan hangon a fajtám, a kélyes fehérje üzen, az, akik voltatok, voltam, fecskében napozva, fapadon, míg koszba süllyeszt az ipartól csikorgó ősvadon, s hiányunk forogva őrli a föld, a közönös szélmalom.
és megint a rózsát, és megint a nyát. Még észreveszed? Egyes mindenben. Fut az év, és egyre röviden. Lassan kifogysz az időből. Kifogyok. Na és mi lesz? Mi lenne? Az, amire azt mondják, természetes. Szóval eltűrök? Nem. Csak kibírom azt, ami tűrhetetlen. És mivel készülsz rá? Semmivel. Most is, mi van a kezedben? Hát, amit szokott. Cigaretta, a pohár, a toll. Persze, a szánalmas kacat, amihez ragaszkodol. Az személyes horni, az emlék, az arcok, a tulajdonok. Meddig akarod tartani? Jobb lesz, ha eldobod, és üres kézzel elindulsz, és elmegy az utakon túlra a domb tetejére. Minek? Addigra ősz lesz újra, és a domb tetején, ahol egy fa, egy bokor sem akad, hideg eső veri az árvalány hajat, és a csupasz domb tetején az eső téged is csupaszra ver, és kimossa belőled azt, amit ma fontosnak hiszel, és kihullnak belőled az arcok és adatok, és a lényegi csupaszon átléphetsz. Tudod hová? Nem akarok átlépni sehová, hanem úgy, aki vagyok, és nem megyek föl a csupasz dombra. Elég konok! De konok vagyok, és még mindig gyűjtöm azt, ami megtelik. És konokul nem akarok lecsupaszodni a lényegig. Tudom, kifogyok az időből, de nem akarok kifogyni abból, ami a hideg esőben is tán fel tud még lobogni. És mit gondolsz? Azzal a lobogással megnyered azt, ami vár? Vagy annak is tán feltételeket szabnál? Nem. Csak a feltételeit nem fogadhatom el. És aminek nem én kellett, az én nekem se kell. Mert lettem, ami lettem, és magamat meg nem adom. Elveszi úgyis. Vegye el, ha van ilyen hatalom. Kifogysz az időből. Készülj, mert készül rád az, ami vár. És mi lesz addig? Megint a rózsát, és megint a nyár. Kínzottja sok-sok véla vágynak, csordát őrzött, és nekivágott a híres magyar borkolánynak. Alkonyatot
és déli lábok. Megfogták százszor is a lelkét. De a virág nőtt a szívében, a csorda népek lelegelték. Ezerszer gondolt csodaszépet, gondolt halálra, borra, nőre. Minden más táján a világnak szent dalnok lett volna belőle. De a piszkos, gatyás bambatársakra és a csordára nézve, eltemette rögtön a nótát. Káromkodott, vagy fütyörésze. Hogyan legyünk magyar költők? Szülessünk egyszerű lappernek testet. Édesanyám, ikertestvérünk, ha jönne szülésbe bele, 13 évesen áruljunk egészen el. Járjunk egyetemre, részben a numerus clausus okán Szegedre, itt találjunk társakra végre. Találjunk zsidó származású katolikus pap példakép professzor. Tanuljunk meg, minden megtanulható. A névváltoztatást kérjük a szigorlat idején. Védettségre hivatkozva csak a Radnócit engedélyezzék, mi használjuk azért is a zsidó nagyapa szülőhely nevét. A 30-as évek második felétől készülünk a halálra szépen. Legyünk tökéletesek, éljünk és írjunk hibátlanul. Nem nagyon írjunk újságot, nagyregényt, heti kritikát. Ne törődjünk többé semmi mással, csak azzal, hogy a dolgot tökélyen írjunk. A dolog nem az élet, az nem érdekes. Csak egy fontos dolog van már, csak egy dolog van már. Magyar költőnek lenni. Ahogy ez egyre nehezebb lesz, úgy legyen ez egyre magától érthetődő. Amikor városunk leendő gyilkosaink kezén van, azoknak kezén, ki minket már törvények segedelmével taszítottak volna ki a magyarság kebeléből, és emiatt bombázni kezdik, akkor dacolva barátaink felháborodásával írjunk verset, nem tudhatom címmel. A magyar zsidó költők antológiájába sajnáljuk, de nem adhatunk verset. A kicsi dolgokat szeressük. A hitves, a dió, a békét, az almafát. 1944 májusában vonuljunk be munkaszolgálatra, harmadszorra is. Dolgozzunk a Gori Heidenau-lágerben, ahol nincs egyetlen egy francia, lengyel, hangos olasz, szakadás szerb sem, kizárólag néva zsidó és lezsidózott magyar. Szedjünk sok szedre, csipke vagyok. Írjunk szép, meg nem rezzenő fegyelmezett betűkkel a kis füzetbe, hogy majd akkor is olvasható legyen, ha szétáztatná lapjait a sár, a vér, a testünk mindenféle nedve. Ilyenkor már ne nagyon javítgassunk. Elmosolyogtatunk egy pillanatra azon, milyen szép íróasztalt csináltattunk magunknak, Pozsonyi útra. Aztán írjunk a tenyerünkben tartott fekete füzetbe tovább. Vegyünk részt a cionisták kultúrdélutánjain, de szereplést sajnáljuk, itt sem vállalhatunk. Máshol, más alkalommal. A szombi két aprógyát szavarjuk főként. Mert azt szeretjük a legjobban éppen. 1944. augusztusának végén
Induljunk meg hazafelé. Hazafelé. Előtte, útközben, minden lehető alkalommal adjuk át verseink másolatát minden barátnak, ismerősnek. Hát, ha megrongálódna, elkallódna a kis tüzet. Szegedi utászokból álljon ki keretünk. Nézzük, ahogy a bajtársainkat kezdik tölni. Nézzük, ahogy a szerveknek nem engedik, hogy nekünk enni adjanak. Nézzük, ahogy Titelnél, a magyar határnál a keretlegények agyonverik azon bajtársainkat, akik a magyar himnuszt kezdik dünnyögni. Lépjünk társaink holttestén keresztül. Szenvedjünk el minden szenvedhetőt. Nézzük, ahogy a végén két emberséges ember legyen a keretben, két német szakács. Több német ne legyen köröttünk. Gyilkosunk szájába német szavakat adjunk. Nézzük, segíteni már nincs erőnk, ahogy bajtársunk sírunkat megássa. Legyen rajtunk ricsesznadrág, világos szürke zakó, képet viharkabát. Legyünk nyugodtak. Megkerülünk. Én úgy kerültem ebbe az egészbe egész véletlenül, hogy egyik este Pávelbe botlottam, még kiskorunkban sokat fociztunk együtt, ő szólt, hogy kell az ember. És volt még a dolog anyagi része, márka, arany. Nekem addig ilyesmi sosem került a kezembe. Amikor bementünk abba a házba, lehettek ott 10-en vagy 11-en, nem mozdultak, csak ültek, ránk meredtek. Nem adtak hangot még a gyerekek sem, csak reszkedtek némán, mint a nyárfa levél. Pável mindet a ház elé terelte, utána már csak arra az őrült kattogásra emlékszek. Két perc és nem mozdult egyikük sem. Az első lányt Mirko hozta be. Szőke lány volt, szép, mint egy filmsztár. Szegény rúgott karmolt, sokra nem ment vele. Mi heten voltunk. Aztán Mirko azt mondta, azt csináltok vele, amit akartok, de tudjátok, hogy nincs elég helyünk és élelmünk sem, és minden nap hoznak húgyakat. Elindultunk az autóval, valamerre, sem erre. Egy erdő szélén hirtelen megálltunk, Pável fogta a puskáját, kiszálltak, fél perc, és mentünk is tovább.
még egyre emlékszek tisztán, egy olyan kövérkés, 30-as forma nő volt, még elég szép, valami tanító nő. Talán mert ő vele intelett, hogy kiszálljak. Csak az a baj, hogy igen rosszul alszom. Álmomban jön az összes sorban vissza. Még az is, amelyikre nem is emlékszek ébren. A öves konyhában az öregasszony a lány, aki a macskáját szorítja. Fölriadok, aztán csak fekszek a vaksötétben, reggelre várok. Vagy meggyújtom a villanyt, megiszom a vodkát, elszívok egy fél doboz cigarettát. A konyhában órákig föllejárok. Ha nem jön ez az egész fölfordulás, más körülmények között biztos úgy élek én is, mint az apám. Mindenki más. Forog a mókuskerék, munka, család. Mire észbe kapsz, el is telt az élet. Néha berúgok, hogy lekenek egyet a gyereknek. Tudjuk, milyen az ember. De azt nem. Azt soha. Azt a kegyetlen farkas mosolyt, mámortó ködös szemet, azt az arcot tudom, hogy meg nem látom, amelyik egy szétvert hálószobában nézett ki rám a vérszeplős tükörből. Láttam nemzedéked legjobb elméjét az őrület romjaiban. Látom kortársaim legjobb elméjét az őrület romjaiban, kirobbantva a csontbuborék koponyából, szétkenődve a párnán, az éjjeli szekrény kihúzott fiókján, a fiókban, a revolverrején, az orlokakból szivárgó lőporfüstöt látom, amit nem láthattam a 20. század utolsó előtti évtizedének végén, amikor szájába vette a revolver csövet reménytelenül, mert azt hitte, sohasem ér véget az a század. Látom, amit nem láttam romjaiban a 20. század utolsó előtti évtizedének végén, sem korábban, amikor láthattam volna még éppen a kemény csontbuborékban. Los Angelesből 84-ben, fél óra autózással. Ott egy bérrel Thunderbirdön, kiugrom, mondta Marshall Teofilnek, kiugrom San Diego-ba. De nem, nem mondta, meg se próbál, senkit nem fogad a hazaiak közül. És én hagytam magamat lebeszélni. És én sértettem, és hazafias ellenbőggel, hogy svábokból jött magyaroknak én, nem vagyok magyar. Bosszantott a lenézésük, hogy ott maradsz. De én mindig otthon maradtam. Első lipót alatt, és Hajnaú alatt, és mindenki alatt, mert én mindig közkatona voltam. Legfeljebb csapattiszt. Kinek kellett volna az én fejem otthon? Hagytam magamat könnyen lebeszélni, kis és értettem, mert nem is szerettem a könyveit. Már amit olvastam kamaszként, azt a leharcolt kettőt apám megmaradt könyvtárából, a Vállás Budánt, Ígfos, meg a Kassai Polgárokat, Bűnrossz. És én is bűnrossz vagyok benne, ne nézd meg, bömbölte ifjúkorom színész bálványa, amikor 91-ben újra bemutatták a Gyulai Várban. Finomkodónak és könnyűnek találtam.
Én a rokonokon és a kiskunhalom szitárságán nevelődtem. Ha nem, hát nem. Másodosztályú író, nem érdekel. Hagytam magamat könnyen lebeszélni. Mentem a UCLA-re, Marsalkó Teofillel az egyetemre, ahol Jancsó kurzusokat tartott a csend és kiáltás hosszú snittjeiről, a Malibu Beach-re, a rettegő gazdagok alibi farmjai, mint búvó betonbunker hálózat magyarázta. Mert félnek, hogy jönnek a feketék. Beverly Hills-be, 100 bandi körül, gyanús paraziták, képügynökök, egyéb ügyeskedők nyüzsögtek magyarul. Itt hát a viszkijét, a hollywoodi temetőbe, Marilyn Monroe sírján fehér vágott virágot. Naponta frissre cseréli, na mit szólsz? 24 000 rózsaszál, csak eddig. 6 oldas rózsakert. Fél óra autózásra. Akkor még nem durran szét a koponyája. Süppedő magányban, reménytelen ismeretlenségben, revolvervásárlással, lőgyakorlatokkal teltek napjai, hogy el ne védse 89 évesen a virtuális sárga házban. Én meg hagytam magamat elbeszélni. Veled vagyok a sárga házban, testvér. Mintha 44-45-en. És bólított minden mondatodra. Honnan bújtak elő, mint a pince volára? Miféle követ alatt alakultak eddig? Mikor szaporodtak észrevételül és ennyire el? Mikor tanulták el a hisztérikus bicsilést, szavakörülneselést? A fiatal ügyvéd felesége, orvos felesége, tanár felesége, lelkész felesége, honnan zenk föl ajkukon a tühöt, bazd meg, kurvanyád, kurvanyád! Akik otthon még a széklábra és harisnyát húznál a szemérmesen. Veled vagyok a sárga házban, testvér. Mintha 44-45-ben. 18 évvel roncsoló revolvered után. És bólintok. Minden mondatodra. Kis sömjék szélünk. Csikkek és csulák, kupakmező oldog villalban, Golgota mélyén, Szertgyárusza adban, hangoskodunk és megborultunk át. Két ablak közt romló sonkák egyedül, benn bőg a bőgő, papa-mama lázban, kríziskoncert a közösségi ládban. Lent fal törén egy vény tárcsa ül. Egrebben a szárnya a kinyitagol, elrepül a gondja, bármekkora volt, fura kis firkákat csontos a szél. Megveszi, viszi, kinyitja, kiszopja, ajkán ragyog a búgán, kiszapja. Arrandó hülye, na bum! Jézus én!
dán királyi főszámvevő jelentése a Fortinbras & Fortinbras cég átvilágításáról. Az a legleverőbb, hogy lehetett volna belőlük egy jó kezdő csapat is. Jó időben született, új szülött. Egy új történet első mondatai. A tiszta lap, amelyen nem dereng föl a diktatúra vízje. Nem lettek sem azok, sem ezek. Rókafiak nyomakodtak elő rókalyukakból, róka agyakba való eszmékkel. Hogy a történelmet gólra játsszák, a vesztest pedig a legjobb sárba taposni, akkor legalább nem sokat pofázik. Rendőrállamban nőttek föl. Szabadságnak azt gondolták, hogy mától fogva a rendőr nekik tiszteleg. A népről meg azt, hogy vas lesz elé, amit egy mágnes vassal állíthatnak át a megkövetelt irányba. A fiatalság mindig a menny küldötte, kivéve azt, amikor nem. Kivéve azt, amikor az ördög megvakítja, hogy ne lásson mást a folyóvizében, csak önnöm tükörképét, mint a magába szerelmes narcisszus. Dánia Dánföld mindig is az volt, mindig is az lesz. Az államgép rohad, valami bűzli, valami elveszett. A vissza nem térő esély. Polcról lopott koronát, olcsón megszámítunk. A szellem páncélja új, a módszer a régi. Ahogy a végkifejlet is. Szerte szét a színen, hullák számolatlanul. Gyümölcshéj, kutyaszar, megégett könyvlapok. Lásd, háborúban nőttem föl, én háborús férj vagyok. Bujaként láttam sok katonát. Vakok voltak mi? Vakok. Kantáros, sötét szemüvegben ültek az utcasarkon kéregetve, és a vézna nőjük azt mondogatta. Pardon? Nem tudom. Béna kezeikhez tapadt-e embervére, de lábuk nem volt, azt tudom. Mindnek csak térde, térde. Kis golyós csapágyas trekniket fújták a járda mellett, hogy cigaretta füst az élet, meg azt, hogy menni kell. Aztán nem béke. Béke harc jött, kifordítva a cégét. Pedig tudhatták, nép badarság baszni a szüzességért. Bizony sok évvel telt azóta, és úgy látom, nem lesz vége. Uram, uraim, vén vagyok már. Rám férne egy kis béke. Thank you.
kitiltja meg, hogy elmondjam, mi bántott hazafelé menet. A gyepre éppen lany sötétség szállott, mint bársony termetek, és lábam alatt álmatlan forogtak, ütött gyermekként csendesen maradtak a sovány levelek. Fürkészve, körben guggoltak bokrok a város peremén, az őszi szél köztük vigyázva botlott, a hűvös televény a lámpák felé lesett gyanakúan, vadkát cserélt hápogva a tóban, amerre mentem én. Épp azt gondoltam, rám törhet, ki érti, e táj olyan vagyok. És én váratlan előbukkant egy férfi, de tovább aktatott. Utána néztem. Kifoszthatna engem, hisz védekezni nincsen semmi kedvem, míg nyomorult vagyok. Számon tarthatják, mit telefonoztak, mikor, miért, kinek. Aktákba írják, miről álmodoztam, és azt is kiérti meg. És nem sejthetem, mikor lesz elég ok előkotorni azt a kartotékot, mert jogom sérti meg. És az országban a törékeny falvak, anyám ott született, az eleven jobb fájáról leúltak, mint itt a levelek, s ha rájuk hárva felnőtt bal szerencse, mind megcsörren, hogy nyomorát jelentse. Elporlik, szép pereg. Akkor én nem ilyennek képzeltem a rendet. Lelkem nem ihonos. Nem hittem létet, hogy könnyebben tenthet, aki alattomos. S népet, amely retteg, hogyha választ, szemét lesütve fontol, sanda válasz, és vidulhat toroz. Én nem ilyennek képzeltem a rendet. Pedig hát, engem ez sokszor nem is tudtam, hogy miért. Vertek, mint apró gyermeket, kiugrott volna egy jó szóra nyomban. Én tudtam, messze anyám, rokonom van, ezek idegenek. Felnőttem már. Szakorodik fogamban az idegen anyag, mint szívemben a halál. De jogom van, és lélek vagy agyag még nem vagyok, és nem oly becses az irhám, hogy életfővel szótlanul kibírnám, ha nem vagyok szabad. Az én vezérem bensőmből vezérel. Emberek, nem vadak, elmék vagyunk, szívünk míg vágat éllel, nem tartoték adat. Jöjj el, szabadság! Beszűn neked, nem? Jó szóval oktasd, játszani is enged. Szép. Komoly fiú.